Szevasztok, üdv újra mindenkinek itt a csatornán. Ma egy újabb Love Bites szonggal fogok jelentkezni, amit láthattok nyilván a címből, és még mielőtt belekezdenénk, elsősorban miért választottam ezt a dalt? Azért, mert nagyon-nagyon-nagyon érdekel ez a Chopin bevezetés, amiről beszéltetek, de már tényleg hetek óta meg akarom nézni ezt a videót, és már nagyon-nagyon piszkálta a csőrömet, hogy nem tudom megnézni, de nem akartam úgy, hogy nem így reakció videóban nézem meg, hanem csak úgy magamnak, nem akartam elvenni ezt a lehetőséget magamtól, mert nagyon-nagyon kíváncsi vagyok. Egyébként az előző számuk, amiket megnéztem, vagy az előző darab, amit megnéztem, az is eszméletlen volt, és vétettem egy pár hibát, úgyhogy ezért elnézést kérek utólag. Most már készültem rendes fülhallgatóval, ez a feleségemnek a fülhallgatója, egyébként nem az enyém, viszont nagyon ez az AirPods Pro egyébként tényleg eszméletlenül jó hangot hoz ki, úgyhogy ott van hátul felakasztva egyébként a másik fülhallgatóm, megmondom őszintén, hogy annál ez sokkal jobb, úgyhogy remélem, hogy most már tényleg én is maximálisan fogom hallani azt, amit ti hallotok, de egyébként csak mondom azért, hogy nem a felét veszítettem el az előző videónak a zenéből, így is bőségesen hallottam, és nagyon-nagyon eszméletlen volt és lenyűgöző, úgyhogy köszönöm szépen azt az ajánlást, és köszönöm szépen ezt az ajánlást is. Ezt egy néző küldte ezt a linket, azt mondta, hogy ez a legjobb verzió, úgyhogy nem tudom őszintén szóval, mert tényleg nem láttam, de 8 perces a videó, úgyhogy most ezt meg fogom nézni, és ti meg megnézhetitek, ahogy én megnézem. Ez a gyönyörű zongora. Múltkor is mondtam, hogy észrevettem, hogy mennyire szép volt. Eszméletlen. Ja, a megvilágítás is fantasztikus volt amúgy. Felirat.
Értem. Kicsit kiveszem a fülhallgatót, mert így jobban tudok beszélni, mert nem kell üvöltenem, mint az állat, és hallom a saját hangomat. Szóval tényleg egyébként hát ez nyilvánvaló most így az utolsó videó alkalmából, ugye megnéztem azért én is egy jó pár, nem is tudom, interjút, meg egyéb dolgokat velük kapcsolatban, és ami a legjobban feltűnt, az az, hogy elsősorban, hogy mennyire ilyen földhöz ragadt arcok, vagy nem tudom, tehát nem nincsenek így egyáltalán elszállva, pedig aztán most, hogyha így jól látom, akkor van azért bőségesen fan, nem is tudom, hogy mondják, ez fan, nem klubjuk, hanem hogy fan base-ük, tehát eszméletlenül sokan nézik őket, és eszméletlenül sokan szeretik őket, és nagyon-nagyon híresek, hogyha jól tudom. És megmondom őszintén, hogy én nem lettem olyan irgalmatlan nagy fan, hogy most teljesen bekebelezzen engem, és erről szóljon az egész életem, és mindent tudjak róluk, de azért tényleg megnéztem mindenkinek így egy-két dolgát, elolvastam az információkat, amiket írtatok, és tényleg azt kell, hogy mondjam, hogy ez az egyik dolog, ami a legjobban tetszik bennük, hogy annyira természetesek és normális emberek, ez az egyik, a másik pedig az, hogy eszméletlenül képzett zenészek, tehát hogy nem csak egy ilyen nem is tudom, egy ilyen felfújt nem tudom, egy ilyen jelenség ez az egész, hanem ők azért tényleg kemény. Ez az egyik. A másik pedig az, hogy az előző számnak, a Holy War-nak a szövege az eléggé szerintem egy ilyen nem is tudom, ilyen kicsit elszakadt így a valóságtól, de persze természetesen abba is bele lehet, nem tudom így gondolni, bele lehet, vagy meg lehet magyarázni, hogy miről szól, de ez nagyon-nagyon nem is tudom, így a való élettel kapcsolat és a való életről szól, és ez mondjuk nagyon tetszik egyébként, hogy ilyen szöveggel is írnak zenét, nem tudom, tényleg nem ismerem azért különösebben így a többi számukat, de ez tényleg nagyon tetszik, és ráadásul pont volt benne egy olyan rész, én gyorsan megkeresem, amit volt főnököm, vagy jó barátom főnököm volt, aki mindig ezt mondta, hogy nem szó szerint ezt mondta, de hogy it's better to fail than not do anything at all. Tehát ő azt mondta mindig, hogy csak az hibázik, aki csinálja a dolgát, aki dolgozik. Az ember, aki nem hibázik, az azért nem hibázik, mert az valószínűleg semmit nem csinál. És valami ilyesmit akarnak ezzel is mondani szerintem, és ez egy nagyon-nagyon szuper dolog. És még azt akartam megjegyezni, hogy az előző videóban annyira elvette úgymond a figyelmemet, meg így nem tudom, a fókuszomat a gitárosoknak a teljesítménye, meg természetesen a Mihónak a basszusgitárosnak a headbangje. Hogy a dobról nem nagyon beszéltem, de valami eszméletlen a dob, szóval annyira durva, annyira brutál, és annyira királyul nyomja, hogy az valami eszméletlen. És ráadásul, ha jól tudom, pont a dobos lány még annyira nem is olyan túlságosan idős. Szóval hogyha most itt tartanak, akkor mi lesz mondjuk 20 év múlva, milyen zenét fognak nyomatni. Na, folytassuk tovább. Kegyetlen. If you never helped, you'll never be a
picit itt most megállítom megint. Elsősorban van egy, nem is tudom, érdekes dolog, hogy elég sok zongorát hallok alatta, de nyilván nem ül senki a zongoránál, vagy valaki ül a zongoránál? Valaki játszik zongorán, vagy az alá van festve, vagy ez honnan jön a zongora? Ezt mondjátok meg nekem, vagy írjátok meg nekem. Lehet, hogy tényleg valahol van egy ilyen session zongoristájuk, aki beül, és akkor ő nyomatja a zongorát alá, nem tudom. Hogy annyira nem láttam így a képernyőn, meg őszintén szóval nem is figyeltem, csak néha így észre, vagy így meghallottam, hogy volt benne egy kis zongora, azt nem tudom, hogy honnan jött. És még az elején elfelejtettem mondani, hogy a zongorajátékkal kapcsolatban, hogy én az előző videóban is azt hiszem mondtam, hogy itt élek most már lassan 15 éve Japánban, és Japánban valahogy a zeneoktatás az valami nagyon-nagyon-nagyon szuper. Tehát így nagyon-nagyon próbálják őket belevinni a különféle hangszerekbe, a hangszereknek a működésében, meg a zenét is úgy oktatják tényleg egyébként, mint bármelyik másik tantárgyat, hogy konkrétan vannak belőlük tesztek, vizsgák, stb. Nekünk is volt nyilván énekzene óra, de hát mikor vizsgáztunk énekzene órán? Legalábbis az én iskolámban soha. Tehát el kellett énekelni egy-két dalt, aztán utána, ha jól ment, akkor 5-ös, ha rosszul ment, akkor 4-es. Ha nagyon rosszul ment, akkor 3-as. Szóval itt Japánban ezt eléggé komolyan veszik egyébként, ugyanúgy, mint bármi mást amúgy. És nagyon sok gyerek van, nagyon sok, különösképpen egyébként lányok, de fiúk is, akik zongoráznak, de elég, tehát nem csak ilyen, hogy így egy himi-humi zongorázás, meg ilyesmi, nem konkrétan járnak ugyanúgy vizsgázni nyilván, meg fellépésekre, meg ilyesmi, és egyébként én is jártam zeneiskolába, én egyébként tangóharmonikáztam, nem tudom, egy ilyen 4-5 évig kisgyerekkoromtól kezdve, ilyen 8-9 éves koromtól kezdve, és azért nekünk is voltak így fellépéseink, meg minden, de általában szülők előtt volt. Nyilván itt is azért a kisebb korosztálynál ez jellemző. De valahogy azt elmondhatom, hogy Japánban szerintem a zeneoktatás, meg a komoly zeneoktatás az eléggé megy. Nagyon-nagyon-nagyon megy. Nem tudom, cselló, hegedű, zongora, furuja, fuvola, például az egyik nagyon kedvenc hegedista, nem mondom, hogy a marhasok hegedű művészt ismerek, de az egyik, az például Suwanai Akiko, szerintem nem csak szerintem, hanem az egy világklasszis hegedű művésznő, és ráadásul neki van egy nagyon-nagyon gyönyörű szép Stradivari hegedűje, majd megmutatom itt valahol a képen, egy nagyon-nagyon, azt hiszem, a Delfinnek hívják ezt a hegedűt, de szóval, hogy tényleg Japánban ezt eszméletlenül komolyan veszik, és ezt látom pontosan ezen a lányon is, hogy valószínűleg ő is tényleg egészen kicsi kora óta gyakorolta a zongorát, és ilyen szintre jutott el, és hát utána, ha jól tudom, akkor nem csak a zongora, hanem utána átment gitárba, zeneszerzésbe, egy kicsit a geek világba is belecsöppent így a számítógépekbe, és akkor ugye nyilván a producerkedés, hát a zene vágás, meg összeállítás, az is így a hobbija, meg aztán utána a munkája lett. Úgyhogy nagyon-nagyon eszméletlen, és észrevettem, hogy ez valószínűleg ugyanaz a koncert egyébként, mint amit az előzőben néztem, tehát még az előző basszusgitáros van benne. Ajánlottátok, hogy nézzem meg a basszusgitáros válogatást, mert az is nagyon érdekes és érdemes. Úgyhogy arra is majd egyébként ki fogok térni, de lehet, hogy arra nem fogok videót csinálni, ezt csak megnézem én magamnak így érdekességként, de folytassuk is a számot. Dolba az valami fantasztikus.
Ez eszméletlen. Oh. Libabőr. Hát ja. Hát ja, igen. Egy kicsit ilyenkor az emberben, vagy legalábbis bennem így megfordul, hogy de kár, hogy abba hagytam a zenét, de kár, hogy nem folytattam, mert ez valami eszméletlen tényleg, ez a nem mondanám, hogy virtuóz, de egy elég masszív szintű, de hát mondjuk egyébként az sem lenne túlzás, hogyha azt mondanám, hogy virtuóz, de ja. Hát igen, ezt megértem, hogy miért ennyire nem is felkapott, hanem miért ennyire népszerűek. Tényleg a gitárszólók azok mindent visznek, a dobnak nem is tudom, a minősége az valami eszméletlen. Ebben a számban a szöveg az különösképpen nagyon ilyen szívhez szóló, úgymond. És érdekes egyébként, meglepő, hogy miért angolul énekelnek, gondolom ennek is megvan a magyarázata. Énekelhetnének japánul is egyébként. Bár mondjuk nyilván ez a zene stílus, meg ez a vonal, amit ők képviselnek, azért ez nagyon, nagyon mondjuk 90%-ban nyugati hatású, és egyébként más japános, vagy nem japános, hanem japán zenekarak, akiket így hallgatok mostanában a ti ajánlásotokra, azért ott eléggé jellemző, hogy így valahogy be van csempészve így a japános stílus így a nyugati hatásokba. Ebben annyira egyébként nem érzem a japános stílust. Természetesen azért ez a, nem tudom, Floating Lotus, meg ilyesmi, ez nem kifejezetten jellemző erre a stílusra ez a szöveg. Szóval nagyon érdekes, és nagyon virtuózok, ja, tényleg eszméletlen, főleg ennyi idősen, és nem tudom, tényleg nem tudok mit mondani, mert egyszerűen csodás. Nagyon. És egyébként ez nagyon-nagyon hallgatható is, nagyon, szóval ezt mondjuk nem el tudom képzelni, hogy mondjuk mit megyek valahova, és benn van a fülhallgatóba. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm ezt az ajánlást, és tényleg nagyon tetszett. És biztos vagyok benne, hogy még fogok. Egyébként mostanában is hallgattam tőlük elég sokszor, egyébként a Holy War-t hallgattam, mert direkt nem akartam másokat, de így nyilván az interjúk, meg a más videók során előjött egyéb érdekes dolog. Úgyhogy tényleg Love Bites, ez nem semmi. De mostanában kezdek rákattani. Egyébként én megmondom őszintén, hogy annak ellenére, hogy itt élek már Japánban 15 éve, és előtte 2005-ben kezdtem el tanulni japánul, tehát gondoljatok bele, 20 éve japán kultúrával és japán nyelvvel foglalkozom, és abból mit tudom én mennyi ideje itt élek. És nem hallgattam japán zenét egész egyszerűen, mert nem tetszett. Meg voltam ugye ragadva a saját, mit tudom én, X zenekaromnál, meg számomnál, meg nem tudom, rappernél, meg előadóknál, meg ilyesmi, de mostanában hála ennek az egész reakció dolognak, meg ilyesminek egyre több felé nézelődök, meg hallgatózom, és nagyon-nagyon fantasztikus. Hát nyilván a Maximum the Hormone, vagy Makishimum the Hormone, azt ugye nem kell említenem, gondolom itt senkinek, aki mondjuk ismeri a Love Bites-ot, szinte biztosan ismeri azt a zenekart is, és ők meg aztán, hát én nem is értem, hogy nem hallgattam előtte, szóval ők mondjuk tényleg giga fantasztikus zenét játszanak, pedig még alig ismerek, csak 3 számukat hallottam, de az nagyon-nagyon-nagyon kemény. Úgyhogy az a zenekar is egyébként nagyon a listámon van, csak az a baj, hogy őket tényleg nagyon hamar kilövik
a youtubereket, úgyhogy ott majd ügyeskedni kell egy kicsit. Köszönöm szépen, hogy eddig megnéztetek, hogyha itt vagytok, hagyjatok nekem egy lájkot, meg tudjátok, hogy mit kell csinálni, és nézzetek szét még a csatornán, hát ha találtok még egy-két érdekes dolgot. Szép napot, bye bye!